A tűzfal álmaim téli mozivászna, sokáig őrizte láthatárom szélét. Zöld függöny nőtt elég érett havára, s újra csak a késő őszi csandra nyílt szét. Most ház épül elé, még titkos jövővel, üres szobáiban lassan tesztet öltve, míg a jelen idő minden napja jő el, őrölve az élet malmán körbe-körbe. Mire megint ősz lesz, s lefoszlik a kárpit, és a május szobámban feltámadásra, tán az egyik ablakod átról rám nyit, szemközt egy megvénült őrszemet találva. Sötétedő esték üvegét bámulom, túl a levetkőzött ágak kusza rajza, átvergődhet rajta bármelyik mondatom, s vajon meghalva, vagy még